Mit okoz? A Shudder tanulóinak a nyilatkozataikkal már húzom a koska. Én tudok ezt deriválni. Nem a te hibád, Csongor. Meg kellett nézni a Wikipédiába, hogy mi az a színusz meg a koszínusz. Mikor is haltak meg? Hát ez a szteletőn, mikor találok mindenféle fassággal a fejüket. A múltkor például egy ilyen szülői lófaszon, fiam, mindenki előtt megkérdezte, hogy apa, te tudod, mikor volt az arany bulla? 1222. Honnan tudod? Hát imádom a törét, volt egy baromi jó fej töri tanárom. Mi a faszom? Meg hát most jött ki az a sorozat, az izék csináltak, a kármiék, az arany bulla. Ja, ő tényleg, te láttad? Miért láttam volna, nem ő buzi. A büdös Isten faszát! Gyűlölöm a tárokat! Igen, az anyjuk picsáját most már tényleg, és mindig sírnak meg ugatnak, hogy jaj, nincs pénzem, jaj, nem kapok elég fizetést, fáradt vagyok, nem vagyok megbecsülve, mikor érted, csak kreativitás kérdése az egész. Most szerinted én ki tudnám fizetni a most magánosított új kastélyom téli rezsijét? Okay. Nem tudnám. Mit csinálok? Elutazom télire. Ki tudnám fizetni a szállást egy meleg országban? Ne. Ki tudnám, de nem kell, mert itt van ez a hajó. Ja. Ennyi, érted? Meg lehet oldani, mindent meg lehet oldani, csak ész kell hozzá, az meg ingyen van. Kurva, de benne se gondoltam! Egyébként ki tudnám? Mi? Ki tudnám, de most nem... De tényleg már, tényleg mi pattognak, meg izé sztrájkolnak orba szájba, mi tényleg ennyire fontos a pénz? Halljátok, vegyük már le a sztrájkjogukat. Ezek engedetlenkednek, bazd meg. Akkor ki kéne rúgni őket a faszba? Az nagyon jó. Megszörtént. Halljátok, hozzunk egy törvényt ellenük, és nyújtsuk be, és fogadjuk el éjjel. Az nagyon jó, az mindig jó szokott lenni. Jó, jó, mi lesz bennem? Hát lehetne valami olyasmi... Én most csak ötletelek. Kevés a tanár. Nem tudják megtartani az órákat? Hosszabbítsuk meg a tanévet. Érted? És akkor érted a meghosszabbított tanévnél... Mit Csongi, te mikor akarsz elmenni nyaralni? Júli 16. Akkor júli 15-ig. Aki pedig azt mondja, hogy ja Istenem, július 15-én, ja, nagyon meleg van, nem akarok bemenni a suliba, nem akarsz bemenni a suliba, akkor takarod szállni másik iskolába! Hát, helyezzük őket! Hát, vezényeljük őket! De mi a jó, hogy Budáról Pestre? Nem, majd Miskolcra mondjuk. Bim! Meg legyen az mondjuk, ha valaki fel akar mondani és már talált munkát, akkor ne kapja meg a végkielégítést, nehogy már odaadjunk nekik 160 ezer. Dehogy adj, ne! Ja, nehogy már 160 ezer eurót meg odaadjunk nekik, ne, csak forint, úgy, hogy... 160 ezer forint. Mi? Mi? Igen. 160 ezer forint? Igen. Egy hónapra fél perc. Jó, de nem érted, hogy nem dolgoznak érte semmit. Hétfőtől péntekig, 8-tól 2-ig, és akkor ott az egész délután. Jó, mínusz napközi, meg dolgozatjavítás, de tök mindegy, meg 2,5 hónapig ott van nekik az egész nyár, vagy 2 hónapig. Mínusz táboroztatás, meg előkezdés, akkor mindegy, nem csinálnak semmit, nem dolgoznak egész évben. Szóval, megkapjanak végkielégítést azért, mert akkor nem fognak tudni elmenni. Viszont mi bármikor, bárkit, de nem mondjuk el mikor, kirúghatunk. Jó. Halljátok, és bocs, megint én ötletelek, de elkezdtem így bepörögni, gár az agyam, érted? Szóval, mit tudom, lehet... Honnan van ez a só? Nem tudom, mit találtam. Az van egy, hogy borkaié. Ej, hallott, kibaszott jó. Szóval, halljátok, kevés a tanár? Dolgozzanak többet! Helyettesítsék! Úristen, ez az... túlórázzanak, de ugyanannyi pénzért. Tehát... Ingyen! Na jó, az infláció miatt, nem? Igen. És lenne az, hogy kitalálnak magunknak ilyen személyre szabott teljesítmény célokat, hogy kitalálnak a tanárok maguknak ilyen célokat, ilyen melókat, plusz melót még a tanítás mellé, és akkor hogyha azt nem tudják teljesíteni, akkor kevesebb lesz a fizetésük. Hogyha tudják teljesíteni, akkor több lesz, de nyilván nem tudják ezt majd. Persze, senki se tudná, de közben mi azért értékeljük őket, azért, hogy mit csinálnak, hogy viselkednek, mit mondanak az iskolában, miket posztolnak, minden. Ez ki az adja? Lejjen az, hogy vágjuk ki a nyelvüket, hogy ne tudjanak hülyeségeket pofázni, meg vágjuk le a kezüket, hogy ne tudjanak az online térben okoskodni, meg vágjuk le a lábukat, hogy ne tudjanak elmenni az iskolába. Ha mindezt megcsináltok, akkor kivágjuk a gerincüket, hogy meg tudjuk adni a szívüket! Csongor, nyugodom! Bocs, köszönöm,
Megszállt egy angyal. Csogor, lesz ez is. Csak még nem most. Jó. Akkor kész. Jó, mi legyen a neve? Ennek az egésznek legyen az a neve, hogy na ebből majd tanultok törvény. Vagy most ugráljatok szemüveges majmok törvény. Ánusz törvény. Státusz törvény. Az kurva jó! Az kurva jó! Na boldog karácsony, gyerekek! Ez egy hónap múlva van. Ki a faszomat érdekel? Isten! Te kimarad, mi vagy?